Csaj éppen indul befele nyalni. A Bálintnak bele nyalni. Nem tárom a nyalnak. Mami. Vagy izé, befele szopni, hülye vagyok. Ott megy egy Suzuki, Seat. Hónaljam szép. Milyen hónaljad? Hát ott a hónaljam van, öcsém. Bízom, hogy nálunk alszol? Aha. De megengedj is már? Igen. Ráadás. Látjátok, azt kitűzlek rámat az ujjat. Kedvencem. Nem. Úgy. Amikor basz, az házas a feleség, és így ráír. Nem vettem föl, hogy a kurva élet. Nagy mi volt? És ráérve csak tajra. És szemhez kitűz van. Mikor is kitűzi szájába, vagy így minden testére. Valamelyik Zobom van. Ide oda nyúlok, ki fog esni a memókat. oda nyúlok, hogy nem hagyod abba se. Nekem se neki. Oda nyúlok. Nekem nem lesz. Nem neked. Ezt nem azért mondtam, mert vagyok vesztek. Zöld a fogom? Csak vicceltem, fekete. Csak vicceltem. Én is. Az volt. Azért én is. Fiú vagy. A csontot nem úgy fáj. Mondok valamit. Kell? Gyere már. Akkor oda-vissza, hogy nem megyünk. Mondjad? Hagoljon, igen, menjen. Ennyire. Annyira pont.